félre beszéltem. Aztán bementem én a Kopos tévében, mindjárt akkor nem tudod a Kovács úr. A Zolikám, mondj, hogy most a Kovácsot, ki a Kovács? És a Kovácsot, én még ismerem, mint a tenyeremet. Persze, hát hallod, volt egy haverom, ezelőtt 25 éve, csak azért mondom, hogy a pénz miatt. 25 éve a sífelvonó kifordította a lábát, azt mondta a tárgyaláson, hogy amióta kifordította a sífelvonó a lábát, azóta nem tud baszni, nem tud az asszonnyal lenni. 25 éve kapott 1 millió forintot. Tudod, mi pénz volt az akkor? Tudom én. Azt kellett volna mondani, bázok, hogy nem tudok baszni. Azt kell mondani, hogy nem tudok baszni. Én nem azt, hogy nem tudom, én mondom, én nem bírom, mondom, nagyon benne, szóval nézem, mint az anyának, mondom, tényleg, mondom, behagytam a bírót. Csak így tudok baszni, így már nem. Nem veszem. Mondtam el magam kárhőket, és már nem tegyáltam a számába. Hát, nem én a basszál. Tudtam, hol vagy? Mert ezek basztam a banszámát, tudod? Na gyere be, mert papírban dolgozik, tudod, tehát tedd, tudod, hogy a... Persze. Na, a papír, testvérem, az Isten verje meg engemet, ha tudtam, hol vagyok. Nem tudtam, egy évig kómában voltam, nem tudtam, mit a magamról. Egyszer beszéltem, de még tudod, sütöttem még a hamburgert. Elmészem, hol sütötted a... De a lakókocsiba. Tessék? Lakókocsiba. Igen, na. Aztán én jövök haza, tudod, nagyon szép, azon napon árultam, nem igaz mit a melyen magyar, árultam, már mondjam, mennyit árultam? 500 000 forint. Egy nap. 500 000, tudod, egy nap, 500 000. Egy nap. Napi 500 000. Számítsad ki, azt mennyi, azt testvérem. Ha nem kevés. Ha nem kevés. Abban lejön egy kis költség, meg áz, meg az, de akkor is marad elég rendes, nem? Ja, persze, ja. Bementem a munkába, ezt ikettem a papírt, ahogy kell, tudod, hogy egy megkaptam a pénzemet. Na, milyen, az jár, meg. Mert, na, ugye megy mindenki, na, ez a bíróság fizetni, na, kérdezze akárkitől, na, mert az önkocsi áll, tudod, az övé megy. Az övé megy. Az enyém még, tudod, bár nem volt ott vita, hogy az ki a hibás. Igen. Az a kamionos volt a hibás, és igen, azért van, ez a ungárián fizessék, már minden. Azt mondom, úris úr, bementem, azt mondom, drága doktor úr, segítsen nekem, ami jár, az jár. Azt mondtam, doktor úr, Zoli, mindent kihozok a Hungáriától, mennyit akarunk kihozni. Látnak most, hallottak neked? Ne hazudjál népnek, mert hazudsz neked. Akkor tudod? Nem, ha a kórházban voltál, Kórházban. és a kamionos a hibás, akkor ott. Ide nekem, Isten várjam engemet, mert nem. De őszintén mennyi ideig voltál kórházban? Nem egy évig? Testvérem, egy évig komában voltam. Pécsen az egyetem. Nem mutassam a nyugdíjas papíromat? Egy évig? Egy évig nyugdíjban. Egy évig komában voltam. Kerek egy évig, testvérem. De most komolyan? 400 tabletát ittam meg, 400-at. Itt tettem már olyan gyógyszert, rendes tabletát. Én nem ittam semmilyen gyógyszert. Már megbolondultam otthon. Hát nem, nyugdíjas vagyok, hát basszam meg az anyámat, ne. Látod, tudod, itt a bankkártya. Ja. Látod? Hát itt van leszel. Tessék, itt van, látod, nyugdíjas vagyok. Lenyugdíjaztattam magamat, ott levér minden Ez államat, miatt, testvér, mi? tudod? Érted? Én nem hazudtatok, neked ne hazudjál. Neked ne hazudjál. Hát fölvettem volna most videóra, valakiben, tényleg, tudod, menj, átipítem. Tudod, ott mondom, bemondom, kártét, úgy lehet, ki kéne, bemész, ami jár, az jár, ami megjár, ami jár, az jár.